Sokszor érezheted, hogy stabilitásra, biztonságra, megtartó erőre lenne szükséged egy helyzetben, egy eseményen, vagy amikor valakivel találkozol. Ilyen helyzetekben sokat segít, ha összeszedett vagy, ha tudsz összpontosítani, ha beleállsz az erődbe. Ezt fokozhatod is azzal, hogy földeled magad. Ez azt jelenti, hogy kapcsolódsz a Föld hatalmas, szeretetteljes, megtartó erejéhez. Ehhez hoztam ezt az egyszerű, gyors földelő gyakorlatot. Bárhol, bármikor elvégezheted. Nem kell hozzá mélyen ellazulnod, vagy meditatív állapotba kerülnöd. Csak figyelj egy kicsit befelé, fókuszálj önmagadra, és irányítsd az energiát a figyelmeddel. Vegyél egy jó mély lélegzetet. Érezd, ahogy tágul a mellkasod. Érezd, ahogy megtelik a szíved energiával. Majd lassan fújd ki a levegőt, miközben az energiát a szívedből végigvezeted a testeden lefelé, egészen a lábaidig. A következő lélegzetvételkor már erősebben, intenzívebben érzed, ahogy ez az energia kilégzéskor végig áramlik a testeden. Védj még egy kellemesen mély lélegzetet, majd lassan fújd ki a levegőt. Érezd az energia áramlását végig a testedben, és most a lábaidon keresztül engedd tovább az energiát a földbe. Engedd, hogy olyan mélyen kapcsolódj a földhöz, amennyire csak tudsz. Majd lassan nyisd ki a szemed. Figyeld meg egy pillanatra a testedet. Érezheted, hogy sokkal stabilabb, magabiztosabb és erősebb vagy. Indíthatod így minden napodat. Megismételheted a gyakorlatot akkor is, amikor tudod, hogy olyan beszélgetés vagy helyzet vár rád, ahol szükséged van egy kis többlet lelki erőre és támogatásra. Ismételd minél többször ezt a gyakorlatot, és érezd, milyen csodálatos érzés hatással lenni az energiákra. Ha hasznos volt számodra ez a gyakorlat, kérlek, oszd meg másokkal is. Köszönöm.